Jó estét kívánok, Önök a napszemlét látják. Köszöntjük Önöket! 6 új trollibusz érkezett Debrecenbe. A felsővezeték nélkül is működő járművek a Nagyerdőn is közlekedhetnek. A hibrid meghajtású trollikkal együtt a 2004 óta tartó fejlesztésnek köszönhetően 22 új trollibusz jár holnaptól a városban. A modern tömegközlekedési eszközökön egyszerre több mint 60-an utazhatnak. A mozgáskorlátozottak számára is akadálymentesen megközelíthető az utastér. A fejlesztéssel teljesen kicserélődött a DKV Zrt. Trollibuszparkja. Kósa Lajos Debrecen polgármestere ismerkedett a legújabb trollibuszokkal. A járművek különleges felszereltségüknél fogva minden útvonalon képesek közlekedni. Ezentúl csak új trollik járnak a városban. Az új trollik közül 22 új trolli van, ebből 16 hibrid hajtásláncos, tehát olyan vonalakat is tudunk járni, ahol egyébként nincsen felsővezeték. A trollibuszokat gyártó cég nem csak a hibrid hajtásra büszke. Legfontosabbnak azt tartja, hogy a mozgáskorlátozottak is kényelmesen tudnak közlekedni az új fejlesztésű járművel. Ezek a trollik mind külsőleg, mind belsőleg a legmodernebb kihívásoknak is megfelelnek. Valamennyi jármű alacsony padlózatú, ami lehetővé teszi a mozgáskorlátozottak kényelmes közlekedését. A trollik energiahatékonysága pedig 30%-kal jobb a régi gépjárművekhez képest. Az új trollikon egyszerre 66 utas fér el, közülük 26-an párnázott ülésen utazhatnak. Ezekkel a járművekkel teljesen kicserélődött a DKV Zrt. Trollibuszparkja. 10 darabot 2 évvel ezelőtt leszállított a Ganz Transelectro, azok már régen üzemben vannak, most pedig ezekből a járművek közül 5 darab leszállításra került november végével, elnézést október végével, azok már üzemben vannak, és most az utolsó 6 darabot szállította le a Ganz Skoda. Az új járműveket már pénteken forgalomba állítják. A régi trollibusz